Na zdraví. Tak já vás vítám u nás na vlakové lotě. Na zdraví. A jste vítáni, pojďte všetci dál. Tam jsme žili, už máme dělky. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Jó estét kívánok, tisztelt hölgyek és urak! Dovolte, abych vás jménem zastupitelstva naší obce co nejsrdečněji přivítal u nás ve vlakové lotě. Engedjék meg, hogy a magam nevében és a testület nevében köszöntsem Önöket Vlaková Hotán. Na našem setkání partnerských obcí A mi találkozókon a partner községeknek, testvértelepüléseknek, toto setkání z evropské dotace EAC ze subjektu Evropského programu pro občany ez a találkozó az Európai Uniós program keretén belül történik. pod názvem Evropské občanství, Evropské hodnoty A európai értékek jelszava alatt. Proto vítám naše přátelé z obce Dolinka ze Slovenska, Ezért üdvözlöm a barátainkat Imám községből, z obce Čerhathalab Cserháthaláp községből, a z obce Patak z Maďarska. Patak községből Magyarországról. Köszönjük Bohovi, ako dobre spravíš. Vítajte všetci u nás v Bednářů. Üdvözlöm mindenkit a üzemben. My jsme malá firma, ale snažíme se dělat poctivé výrobky. Egy kis cég, de ügyes termékeket igyekeznek gyártani. Což poté dál, no. Az más receptúra szerint folyik, úgyhogy... Csütörtökön érkeztünk, egy ünnepi megnyitóval kezdődött ez a remek hangulatú Tak vo négynapos štvrtok sme rendezvény. prichádzali Aztán po a večerných pénteki hodinách, napon, bolo Zsoltán slávnostné rendezvényekkel privítanie foglaltuk el a magunkat, príhovory. közösségépítő Na ďalší deň, hatását, piatok, gyakorolhattuk, boli športové vagy hry, láthattuk. na ktorých sme A sa szombati napon zúčastnili. is rengeteg A érdekes ďalší deň, programot, sobotu, sme boli pozrieť készítettek házigazdáink, výrobu volt itt tűzoltó súd, versenytől kezdve pálenicu gyerekek a körében, čistenie vln. hagyományőrző A előadásokig minden. potom vo večerných, Vasárnap povedenších pedig hodinách részt vettünk egy folklórne ünnepi szentmisénél, vystúpenie, ünnepi ebéden, detská ami vystúpili a nagyon finom volt, köszönöm dýchová szépen. skupina Így utólag is Dubravanka a cseh konyház a nagyon remek, potom zábava és až do polnoci. egész No a népos dneska v vendéglátási nedelu programot sme sa készített zúčastnili magáért, na slávnostnej igyekszünk omši a hasonló projekt v keretében Vlachovicích mi is ezt ugyanígy a visszaadni. no a celkové sa nám najviac páčilo. Ako celkový dojem mám na to, že ako oni ako jedlá majú perfektné, takže sa to nám ľúbilo a chceli by sme vám to aj takto cez kameru ako poďakovať a dúfajme, že v najbližšom čase alebo v najkratšom čase sa stretneme u nás už na Slovensku alebo v Maďarsku. Ďakujem vám pekne. Ďakujem pekne.